Sziasztok! Zsoltika vagyok. Sziasztok! Itt van velem Marci. Aki videózik. Ja. Hát ő később kezdte a videózást. Ja, ott pedig furgon, aki ellop mindenkit. Ideket is van, amire iratkoztok fel. Sétálunk. Épp sétálunk. Elmenjünk a Tomiba, a seggem túró kuliba. Amúgy azért vagyunk itt, Dunaújvárosban, és azért tudunk itt videózni nektek, mert itt lakik a mamánk. Hát, Ja, meg megnyertük a szavazást. Vagy hát az ő mamája, Zsaci mamája itt lakik. Ja. Az én mamám nem. Az én mamám Budapest lakik, azért mondtam, hogy legyen a Budapest. Bocsánat. Ott a szép lábam, meg az övé is. Az a baj, hogy már nem látok semmit a kamerából, mert már Én sem. olyan nap van. Az a baj, hogy nem látok semmit. Ott jön egy busz. Ezt elmegyünk sétálva. Megkérdezzük, hogy lehet a videózni. Ja, ha lehet, akkor... Videózunk, ha nem, akkor meg Ja, lekapcsoljuk. Ha lehet, akkor berakunk a kosárba, és akkor úgy videózunk. Ki a faszomtól kérdezni? Te fogod megkérdezni. Hát, oké. Itt srácok, itt most látni fogunk titeket. Ja, itt most látsz valamennyit. Ja, ott rám a Marci. Nem tudom, hogy És videózik. gyere, vamos. Tegyük össze a kezünket. Tegyük össze a kezünket. Ne, a kezünket, hülye. Tesó. Tesó. Nézzétek. Vamos. Ja, és oda szorult ez. Tudom. Hát nem mondd. És az ugyanazok a helyek. Az Béketér. Tesó. Itt elmegyünk a Tomiba. Van 1000 forintunk. Többünk is lenne, ha visszaadnánk. Bátyája adott. Az ő bátyája, aki még videós is volt. Hát nem, amúgy én csináltam arra a videót, én csináltam arra a fiókra videót. Ő csak érted így elkezdte létrehozta a videózást. Tett 2 vagy 3 videót, én meg a többit feltettem, és ezért lett 30 feliratkozója. Azért lett annyi feliratkozó. Csak nagyon szépen köszönöm, 13 feliratkozott. Nagyon köszönöm szépen a 40 is feliratkozott. 13. Bra. Azt. Hát te mondd. Moci, ez már 3 éve itt van. Azt most még már nem is látok semmit csatornából. Mindjárt itt vagyunk a boltba. Melyik? Jíj, tesó, azt mutasd meg a kamerának. Inkább le fogjuk költeni minket a YouTube. Jíj. Tesó, messze legyél. Az a baj, hogy meg kellett volna fordítani. Erre, tesó. Jó, zárom már. Vasárnap van hó. Akkor máshová megyünk. Fagyizóba, tesó. Amúgy inkább busszal kellett volna Mi? menni. Mindegy. 1000 forintból hogy veszel 2 fagyit? 600 egy töltsél. Édes töltsél. Akkor ne jegyek. Ott a Marci. Ráközelitek. Ott van. Szépen megyünk. Itt a fagyizó mellett. Kicsilis. Hát, fagyit viszont. És milyen jó. Au. Hogy? Oszta. Magától megy. Magától megy. Ott egy. Milyen jó, hogy figyelj. Oszta. Oszta, hallod. Hova menjünk amúgy? Hát. Csak így.
megyünk az utcán. Nem. Valahová megyünk is. Buszon? Buszozzunk. Ja, baszom ér. Nem tudom. Mi felülsz a buszra, azt mit csinálsz? Basszunk. Megbaszom. Kivágjuk. Ja. Mondjuk szia kislány, megbaszunk. Szia kislányom. Szia nem. Szia van gazdád. Most már lesz. Ja. Jaj, ezt láttam egy videóban. Ha most kéne engem felszedned, milyen mondatokkal szednél fel? És akkor mondja, Szia van gazdád. Mert ha nincs, lesz én. Hát nézzünk amúgy. amilyen szedbe jöttünk. Hát. Ide bejössz. Nem. Miért? Mit van? Ez De kitől? ez egy pékség, tesó! Menjünk már be! Tesó, menjünk már be oda, az egy pékség! És? Hát Vettünk péksütit! nem. Úgyis éhes vagyok. Fúj. Ez tényleg hülye. Miért? Nem szereted a péksütit? Hát, nagyon jó. Mi? Egy sétálunk. Nem mondom. Vegyünk már péksütit, tesó. Nem. Menj be nekem a dohányból. Tesó, tényleg vagy. Hány videómban elmondom, hogy te tényleg hülye vagy. Tesó. Mindenki mondta már. Nem mondom. Ez a kocsi már 3 éve itt áll. Olfa, tesó. Olfa lövész klub. Hallod? Tesó, ez az Olfa. Tesó. Olfa lövész, hallod, mint a Rivals volt, tesó. Amúgy. Tesó, Rivals. Rivals-ezik Alfa. A kocsiban hallod. Tesó, Megérzem. Rivals. Ja, tudod, a kocsiban van hallod Alfa. Belültették, azt mondták, egész nem csak túlhatodó játékos. Senki sem fog téged nézni. Oda megyünk te. Hova? Ott a macska, jön mögöttem. Na van. Hogy is itt a bót? Milyen volt? Ja, te soha nem mentünk el mellett. Zága. Mondtam. Akkor pékségbe megyünk. Ja, de so, ez hülye, ez vak. De menjünk már a vég volt. Ott van. Jön közelebb. Minden százat is olvasom. Akkor visszamehetünk pékséghez. Ja, fájni. Te kérdezed, hogy lehet a videózni. Hát biztos lehet. Kezdtem, hogy érdeklő, hogy videózott. Tesó, megvan. Hát Itt akkor van az veszünk. alfa, és mi hogy felhívja. Ó, tesó, ki kéne továbbni vagy jelentszámot. Ugye így milyen lesz a telefonszámot. Felhívják. Hát, engem nem érdekel, hogy felhívják. Nem az én bajom, ha felhívják. De, Saci, ki kell sípolni. Milyen sípolni? Mit kell kicsípolni? Kisípoltam. Ja, úgy javaslom, hogy írnak is, hogy hívlak. Bárcsak összeadhatnánk a 2 fejjel között. Ja, és akkor legyünk már 50. Ja. Itt van. Na már én eltesztektük a kecélt. Én meg a lábomnak Eltesztektük a kecélt. Nézd be. Szerintem zárva van. Szerintem zárva. Zárva, de ha miért van nyitva? Ugye ide. Hát,
Mit vegyünk, eddig gondoljuk meg. Én biztos, hogy veszek egy ücsit. Én veszek egy innivalót. Az biztos nem innen. Onnan veszek. Hol van az a bubble? Kepi fölött, ez a kepi. Alatt. Gyöci. Mit keresel? Bubble. Bubble. Én nem tudom mi. Most mi az? Nem. Vegyük még a kaját. Hogy csinálhatod ezt? Nincs a szízhont. Egy gyugóbelma. De válasz. Én csokit akartam. Mit? Csokit is akartam. Válaszok innen. Mit? Jó hagyjuk. Válaszolj egyet. Nem. Vagy csak 1000 forintot. Akkor inkább menjünk a Lidlre. Ez könnyű. Minek? Több dolog volt. Jó, drágám. Ez drágám. Jó, mindjárt leállítjuk. Viszlát. Hát. Jó. Jó volt az sétállat. Elsétáltuk az egész utcát, aztán vissza. Én most azért jó volt egy kis séta. Jó volt. Na, azt hittem, hogy leállítottad. Hallottátok? Nem, zsebemben volt egészségünk. Ja, én meg hallod a lábamat videóztam. Itt vagyunk. Gulumb. Vagyok közelebb. Mit csináljuk? Menjünk már. Vagyok közelebb. Ott a galamb. Jó. Azt hittem arra, hogy Zsófis teret. Hát tegnap is ugyanolyan ruhája volt. Nem? Just a cat. Mit jön? Belém jön. Belém jön ez az úriember. Milyen úriember ez a hölgy? Te meg izé, mutáns. Az mégis jobb. Az mégis jobb. Már nem vagyok buzi. Egy vagyok, tesó. Már nem vagyok izé. B-U-Z. Ahogy az vagy. Mi? Az vagy. Jössz már! Mutkót jön. Hú. Tényleg volt. Mindjárt visszaérünk a Lidlhez. Biztos lehet videózni. Ne tedd el majd. Mit? A lábadat videózd. Nem, izé. Menjünk a Spárba. Itt a Spárba. Az zárva van, tesó. Nézd meg vasárnap. 14. Hány óra van? Hány óra van? 14:53, úgyhogy már bezárt. 54 amúgy. Ja, tényleg. Nem szeretnék oda menni a cigányok. Te is az vagy. Most megedemtek mindegy. Mi? Nem vagyok én cigány. Én rendes családban születtem. Aki cigány. Nem. Akkor testvéred milyen cigány? Mi van?
Csak hazudós. Hazudós. Nem hazudok. Te sótál a bátyában? Mi? Na, gyere már, pacsidi. Vagy még egyet. Csak ketten állod a kamerán. Nézzünk. Ezeket így a kamerát. Várj. Úgyhogy akkor. Jó, bolga. Hallod, az mellett mentünk el. Hallod, ez a legviccesebb, hallod. Bro. No, mondjuk azt. Óra mutató, óra mutató. Cseréljünk már a telefont. Mi, mama, ki. Pipi, parapa. Most mit videóztál? Egész végig így videóztál, hogy a lábad ez. Mi, mama, ki. Mi, parapa. Így. Mi van vele? Így videózza föl. De miért? De én nem úgy videóztam, én így videóztam. Jó, de én meg így videóztam. De tasja, üssenek, hogy azt kívánom. Milyen? Hát szóval ide akkor hülyének tart, mert sorsan nézek. Körül. Amúgy sose néz körül. Sose. Nem körülbelül Ő se. se. Látod, nekem ennyire szól a videóm. A Lidl. Mi? A Lidl-be. De zárva van, te csod is. És miért lenne rába? Ja, ott van. De nekem ennyi lett volna a videóm. A Lidl-be majd fogok videózni, ha látod. Sziasztok! Iratkozzatok fel rám. Zsocira is, és a közös csatornánkra is iratkozzatok, hogy itt lett. Az a neve, mi a neve? Mi? Mi a neve? Zsolt és Bob. Tesó. Zsolt és Bob. Iratkozzatok fel, és látod. Cső. Sziasztok!